Egészségügyi Szakszervezete. Kérhetek tőletek valamit? Kérhetek? Azt szeretném kérni tőletek, hogy mindenkit türelmesen várjunk végig, hallgassuk meg, hogy mit ajánl államtitkár úr, mit szeretne megosztani velünk. Kérlek benneteket, hogy a petíció, az üzenetek átadást követően maradjunk együtt, és együtt énekeljük el majd a himnuszt. Köszönöm. Kedves kollégák, szakdolgozó társaim! Nagy örömünkre szolgál, hogy megérkeztünk ahhoz a helyhez, amit néhány órával ezelőtt együttesen, közös célként elérni kívántunk. Elértünk az EMMI egészségügyi felelős államtitkársághoz, ahol megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Zombor Gábor egészségügyért felelős államtitkár urat, aki március 21-én a MESZ nagygyűlése óta kérem, hallgassuk első mondatokban közölni. 2015. március 21-én a nagygyűlésünk óta megkülönböztetetten figyelmet fordul felénk, és kiemelt fontossággal kezeli az ágazat egészségügyi szakdolgozóinak ügyét. Szeretnénk, ha ezt az ügyet a következő hónapokban is olyan indítatással vinné tovább, mint amit látunk az elmúlt hetekben, hogy eljutottunk addig, hogy a múlt héten és e héten ágazati egyeztetés indult, immár 8 év után ismét szakdolgozói köztestület, szakmai szervezetek, civil szervezetek és társadalmi figyelem kísérletében. Külön köszönjük azt is államtitkár úrnak, hogy személyes jelenlétével tiszteli meg a szakdolgozóikat, és nem hozzá egy bürokratát, aki csak átveszi a fogosó írásos anyagainkat. Szeretném az akcióprogram, őszintén az Egészségügyért Akciószövetség tagjait köszönteni színpadunkon, és a Független Egészségügyi Szakszervezet elnökét hívom. Jó estét, kollégák! Nagyon örülök, hogy a végén találkoztunk. Nagyon örülök, hogy lehetőség lett arra, hogy együtt közösen fejezzük ki azt, amiért elindultunk. Lehet, hogy két helyszínről, de közös célba jöttünk, és a céljaink közösség. Én úgy gondolom, hogy az első tőlünk is az, hogy köszöntsük államtitkár urat, és megköszönjük azt, hogy már nem politikai rendezvény a miénk, de megtisztelt vele bennünket.
Köszönjük azt a lehetőséget, hogy a fekete szallagos nővérek itt lehetnek együtt. Bármennyi gátlás történt. Köszönjük azt, hogy az őszintén az Egészségügyért Akciószövetség, amely szakszervezetekből és egy szakmai szervezetből áll, képviselheti a dolgozókat. Köszönjük azt a lehetőséget, hogy átadhatunk egy petíciót, amely messze nem azokkal a követelésekkel van megtöltve, mint ami eddig hallatszott. Mi ennél többet várunk el, az ágazat többet vár el. És köszönjük nektek azt, hogy ezt a napot ennek szenteltétek. Köszönjük, hogy visszamentek a munkahelyekre és folytatjátok azt a hivatást, amelyre feltettük az életünket. Mi is ott leszünk. Budapest lakosai megismerhették annak a 100 000 szakdolgozónak a tömegének képviselőit, akik a végeken dolgoznak és napi hivatásuk gyakorlása során 12-24 órában állnak a vártán. Köszönjük nektek és azoknak, akik most is otthon helyettetek dolgoznak, de velünk vannak, hiszen kapjuk az üzeneteket. Együtt vagyunk, közös kiáltással. A Magyar Egészségügyi Szakdolgozói Kamara támogató szervezeteivel szintén készített egy olyan írományt, amely nem nevezhető petíciónak. Egy szakmai anyag, amely régóta lapul fiókjainkban, sokszor beszéltük át szakmai szövetségünk tagjaival, és nyújtjuk át azzal a céllal, hogy államtitkárság és az államtitkár úr vezetésével juttass el a kormány képviselőinek, lássák és hallják a szakdolgozók céljait az életpálya modell bevezetésével kapcsolatban. Mit kíván a szakdolgozói köztestület az életpálya elemeként? Pályakezdés és tanulmányok támogatását, családbarát munkahelyek támogatását, az egészségügyi dolgozók egészségvédelmének támogatását, és ami legfontosabb, biztos munkahely, kiszámítható jövedelmi viszonyok megteremtését, szakmai fejlődést és a pályán megtartás támogatását, az előmenetel biztosítását. És ami nagyon fontos, biztos, kiszámítható időskor. Ezt foglaltuk össze 22 pontban, és szemléltetjük a 3 szallaggal, mely jelképei a kiáltványunkban megtalálható. Ezen kívül a Magyarország általános petícióját kérvényesít is tolmácsoló államtitkárnak. Laci, kérlek, hogy... Laci, te hallod-e? Köszönöm szépen, én egy kicsit alacsonyabbra nőttem, de magasabbra teszem a hangomat.
Őszintén az Egészségügyért Akciószövetség által szervezett Értetek, értünk veletek címen meghirdetett demonstráció résztvevőinek követeléseit tartalmazza ez a levél. Kérjük ennek tartalmát Magyarország kormánya felé továbbítani, szíveskedjék, államtitkár úr. Petíció az egészségügyért. Követeljük a biztonságos betegellátás feltételeinek teljes körű biztosítását, az egészségügyi ellátás valós értékű finanszírozását költségvetés által garantáltan. Követeljük az ágazat minden dolgozója számára az azonnal megkezdett bérrendezést. A 2012-es 13-as béremelés beépítését az alapbérben 2015-01-01-ig visszamenőleg 2015. 7. hó 1-től 50%-os alapbilletményemelést az ágazat minden munkavállalójának. A jelen választási ciklus végére 2008-ig elérendő, hogy a szakdolgozók 100%-os alapbilletményemeléssel számolhassanak. Az orvosok átlagbére elérje a nemzetgazdasági átlagbér 3-szorosát, a műszaki, gazdasági terület munkavállalóinak bérrendezése is megtörténjen. Meg kell teremteni a keretrendszerét a hálapénzrendszer teljes körű kivezetésének. Az egészségügyi ágazat a nemzetgazdasági ágazatok bérrangsorában kerüljön az első 3 közé. Követeljük az életpályamodell kidolgozását fenntartótól függetlenül. Követeljük az ágazati szabályozás felülvizsgálatát, az Európai Munkaerő Direktíva betartását. Követeljük az Egészségügyi Minisztérium visszaállítását. Magyar Egészségügyi Szakdolgozói Kamara köztestületként azt gondolja, hogy az elmúlt hetek tapasztalatai alapján újraélet látható a szakszervezeti mozgalom. Ennek örülünk, hogy a szakszervezetek méltó helyükre kerülnek, és az ágazat vezetése tárgyalásokat folytat. Hiszen 2004 óta mondjuk, hogy fontos, hogy erős ágazati szakszervezetei legyenek az egészségügyi szakdolgozóknak. Nem a köztestületi feladatunk a kamara érdekvédelmi, egyéni és kollektív munkavállalói érdekvédelem biztosítása. Örülünk, ha a szakszervezetek vállalják át ezt a feladatot. A Magyar Egészségügyi Szakdolgozói Kamara kész együttműködni az egészségügyi dolgozók és a szociális ágazatban foglalkoztatott egészségügyi szakdolgozók érdekében mindazon szervezetekkel, akik a kamarát megkeresik. Ennek jegyében zárul a mai programunk az Akciószövetséggel, és ennek jegyében a további közös cél érdekében kívánunk együttműködni az ágazatban a reprezentációt biztosító, a reprezentáns szakszervezet vezetőivel, illetve szakszervezetekkel területi és országos szinten. Ennek jegyében kérem meg, hogy Cserágnes elnök asszony a Magyarországi Munkavállalók Szociális Ágazatában dolgozók szervezetének vezetője szóljon néhány szót hozzátok. Hol a tagdíjunk? Hol a tagdíjunk? Hol a
bár lehet, hogy nincsenek itt köztetek, akik 2004 őszén a sztrájk sorozatukkal elérték azt, hogy most is folytathatjuk a sztrájktárgyalást. Köszönöm. Őszintén köszönöm, hogy megpróbáljátok belém folytani a szót. Igazatok van. Ennek ellenére érdemben tárgyaljuk, és bármennyire ügyültök és nem tetszik, még jobban ügyüljetek, hogy mindenki hallja, még jobban, még jobban, még jobban. Klassz! Igen. Kedves kollégák! Kérlek benneteket, kérem a figyelmeteket. Kérem azért a figyelmeteket, mert mi többen mindent kockáztatunk. Mindent kockáztatnak azok a társaink, hogy mi itt ma mindenkit meghallgatva békében, emberhez méltóan legyünk. Kérlek benneteket, ha azt szeretnétek, hogy a FESZ által és a Kamara által felolvasott eredményeket elérhessük, akkor azt kérjük tőletek, hogy ne veszítsük el azt a méltóságot, amit a hivatásunk adott nekünk. Szeretném megkérdezni, meg tudjuk-e hallgatni államtitkár urat? Van-e türelmünk? Van-e békénk? Van-e tiszteletünk? Köszönöm nektek! Köszönöm szépen a méltányosságot. Ez mindig is az ápolókra vallott. Engedjék meg, hogy ilyen formában is köszöntsem Önöket itt a munkájunk előtt. És köszönöm szépen, hogy ezeket átadták, ezeket a dokumentumokat. Ahogy elkezdtük a tárgyalásokat, én nagyon bízom benne, hogy rajtunk nem fog múlni. Én ígérem Önöknek, hogy ami az én és munkatársaim hatáskörébe tartozik, abban mindenféleképpen segíteni fogunk, és és kívánom, hogy mégis legyen ez a mai este. És utoljára azt szeretném mondani, hogy senkinek nem kell semmitől félni, mert hagyj fejezzem be, mert Önöknek mindenben igazuk van. Köszönöm szépen. Kérlek benneteket,
hogy a petíció átadás után, az együttműködés átadás után közösen énekeljük el a himnuszt. De mielőtt elmennétek, szeretném elmondani nektek, május 29-ér azok a szociális ágazatban dolgozó kollégáink demonstrálnak, akik nem kapták meg most az ígéretét sem a béremelésnek és az életpályának. Támogassuk őket, ahogy ők is itt voltak velünk. Főszintén az egészségügyi dolgozó szövetség is védjék jelenteni. Kérem, hogy ott van még az a fekete lufi. Durrantsa el, hogy úgy pukkanjanak el, mint az eddigi üres ígéretek, és utána békésen vonuljunk el. Köszönjük szépen!